Üdvözlet mindenkinek, hogyha szerda, akkor szerdai szimulációk itt az Andrew City Live-on, ma pedig folytatni fogjuk az In Tycoon-t, ezt a nagyon jó hangulatú kocsma, illetve vendégfogadó építő játékot. Az előző alkalommal majdnem sikerült csődbe menni, de végül is sikerült följutni a 11. szintig, úgyhogy innentől kezdve már majd a pincében is tudunk terjeszkedni, ami azt jelenti, hogy megint egy új arcát tudja nekünk megmutatni ez a játék. Ezzel összefüggésben arra kérnélek, hogyha tetszenek ezek a videók, akkor kérlek szépen, hogy iratkozz föl a csatornára. Köszönöm szépen, lássuk most a játékot, építsük tovább a vendégfogadót. 51. napon vagyunk a dülöngélő dorbézolóban már, és a 11. szinten, ami a probléma volt az előző alkalommal, hogy nem voltak túlságosan boldogok a vendégek, most is a boldogság az 67%-ról indul, és ez általában a nap előre haladtával csak rosszabb szokott lenni, de reméljük, hogy most már sikerült ezt logisztikailag úgy megoldani, hogy mindenki megfelelően ki lesz szolgálva. Egyelőre nincsenek nekünk olyan tapasztalati pontjaink, amit el tudunk költeni, most arra szeretnék rámenni, hogy legyen végre színpadunk, ami azt jelenti, hogy onnantól kezdve lehet énekes madarakat hívni, vagyis bárdokat. 655 pénzt kell kitermelni ahhoz, hogy fedezni tudjuk a kocsmának a működési kiadásait. Pörgessük is föl. Egyelőre úgy tűnik, hogy jól fogadják a dolgokat, még szerintem majd a színpadot én ide fogom lehelyezni, úgyhogy ez az asztal fog majd költözni, csak itt még megvárom, még befejezi a halevészetet. Mondjuk úgy tűnik, hogy ezek a nyárson sütött ételek, meg ezek a grillezett dolgok már sokkal több pénzt fognak eredményezni nekünk. Valahova mondjuk ide raknám, hogy azért még sok mindent lehessen rendelni, és akkor most le is rakjuk ide a színpadot, és fölveszünk egy bárdot, ami önmagában 400-ba kerül, hát ez elég durva. Aztán meglátjuk, hogy mennyi pénzt tudunk ezzel szerezni. Viszont ez javítani fog a hangulatukon, ahogyan az már látszik is, hogy 81% fölött van a hangulat. Mondjuk engem az ilyenfajta zene az inkább idegesít, de hát ki hogyan veszi ezt. A borravalók is egészen szépen jönnek, meglátjuk, hogy meg lesz ez a 657, ugye arra figyelni kell, hogy nehogy egymás után több nap veszteségesek legyünk, mert akkor csődbe megyünk. Most így lehet, hogy éppen ki fogunk futni a pénzből, mert bárbarátunkat kicsit drága volt fölvenni, de megváltozott az évszak, most megint 4 napot adott nekünk arra, hogy hozzuk helyre a készpénzt, különben csődbe megyünk, és hát akkor sincsen tragédia, mert akkor újra kezdhetjük a megelőző naptól, és valami könnyítést is belerakott a játék. Ami most viszont probléma, ugyan a novemberi esőzések következtében megnövekednek az étel és az italárak is, valamint olcsóbban lehet majd vásárolni a különböző konyhai felszereléseket, objektumokat, viszont 60%-kal megnövekszik az összes munkabér, ami azért egy elég brutális mennyiséget fog jelenteni a bérköltségek szempontjából. Igen, 1118-at kell nekünk kitermelni, és akkor most ezt termeljük is ki lehetőleg, tehát most akkor nem csinálok semmit a mai nap, pontosan azért, hogy
ebből ne legyen gond. 80%-os boldogsággal indítottak, de ez érdekes, hogy nem jelenik meg ez a viruló fej, de akkor 80% felett fognak igazán virulni a fejek. Most már egyébként logisztikailag egészen jól állunk, de hát rengeteg pénzt kell szerezni. És nem is biztos, hogy ez össze fog jönni, de azért reméljük a legjobbakat. Az is nagyon jó lenne, hogyha minél többen aludnának itt, mert abban is nagy pénz van. És utána akkor azt lőjük be irányelvként, hogy minél több ételt tudjanak fogyasztani, különösen ezeket a grillezett ételeket, mert úgy láttam, hogy ebben vannak a nagyobb pénzek, illetve a nagyobb borravalók. Most vagyunk a napnak a felénél, de a szükséges pénzmennyiség felét még nem szedtük össze, viszont ilyenkor fognak még többen jönni. Most még egyelőre sokkal kevesebbért lehet a bárdot is foglalkoztatni. Ez nem úgy működik, mint a Tavern Masterbe, hogy tudnélik napokra lehet szerződést kötni velük, hanem úgy látom, hogyha egyszer fölveszem, akkor már ő mindig itt lesz. De nem vagyunk olyan messze már az 1180 pénztől sem. Úgyhogy gyerünk. Még az is lehet, hogy meg lesz. Vagy ippek csak alatta maradunk. De úgy tűnik, hogy meg leszünk, nagyon jó. Ez nagyon jó, mert akkor azt jelenti, hogy a holnapi nap viszont már pozitívból tudunk indulni, 139. Próbáljuk meg ezt a speciális menüt, 20%-kal megnövekszik az ára az ételeknek, de 25%-kal többet kell fizetni a szakácsoknak, és 10%-kal több türelmük is lesz a vendégeknek. Kioldjuk, és lássuk, 1024-et kell kitermelni, de most nem vagyunk akkora mínuszban. És több pénzt remélhetünk az ételek árusításából. De ezeket a borravalókat egyébként érdemes összeszedni, mert hogy sok kicsi sokra megy. Itt van ez a dalárda. Ugyancsak egy one-man show-t nyom, de ez is elég lehet. Egyébként, hogyha szóba került már a Tavern Master, mint hasonló típusú játék, akkor azt mindenképpen elmondanám, hogy jön a Tavern Masternek az első kiegészítője 5 év után. Ez egy viszonylag friss hír. Most péntek van, amikor fölveszem nektek ezt a videót, és szerdán fog lemenni, hiszen szerdai szimulációk, ugye minden szerdán valamilyen gazdasági szimulációs játék várható itt a csatornán egy vagy több részletbe, és a tegnapi nap, a videó készítéséhez a tegnapi nap, tehát csütörtökön, október 3-án jött a hír, hogy november 9-én meg fog jelenni a Tavern Masternek az első kiegészítője, 5 év után kap kiegészítőt a játék, és nagyon érdekes a téma, mert egy kalózhajón kell kocsmát építeni, és kalózok fognak majd felszolgálni, mindezek mellett új bútorokat ígérnek, újfajta ételeket, és természetesen újfajta italkínálattal is várhatjuk a vendégeinket, úgyhogy ez mindenképpen részét fogja képezni a szerdai szimulációk kínálatának. Mondjuk pont azon a héten jelenik meg a Planet Coaster 2 is, ami pedig egy A kategóriás gazdasági szimulációs játék, de majd valahogyan megoldjuk, hogy mind a kettőt beszorítsuk. Most már viszont nagyon brutál
pénzt kell összeszedni, mert hogy vége a bárdokkal kapcsolatos kedvezménynek, ami eddig fent volt, úgyhogy most kell fölkötni a nadrágot. 1440 arany kell ahhoz, hogy ne kapjunk figyelmeztetést a csőd szempontjából. Egyébként ez tényleg érdemes, amikor csak lehet elkerülni, mert nyilván, hogyha már eleve mínuszból indulsz az egyik nap, akkor annál nehezebb lesz a későbbiekben onnét kiverekedni magadat. Úgyhogy ezért most a lassú szemlélődés az, ami a miénk, de fogok majd mindenképpen vásárolni valami olyan dolgot, amivel grillezni tudunk, illetve tervezem a kocsmának a bővítését is. Még amit lehet majd, az, hogy bárányt is tudjunk grillezni, abból szerintem azért elég jó pénz lesz. Most viszont úgy látom, hogy már egyre jobban állunk az anyagiak szempontjából. Megvan már a kötelező. És ennek a napnak a végére pedig vége annak a büntetésnek, hogy 60%-kal meg kell növelni az alkalmazottak bérét. Most pedig akkor jön a még rosszabb. Igazából annyira nem lenne rossz, de mind az ételárak, mind pedig az italárak, azok csökkenni fognak 30, illetve 40%-kal. Most egy picit, hogyha áldozunk rá, akkor ki tudjuk ezt oldani. Ez mondjuk csak egy napra szól, ami eléggé kevés, de abból a szempontból, hogy 34%-kal csökkennek a költségek, az jó lesz. Most azért, mert hogy már nincsen ez a 60%-os büntetés, ezért 915 pénzt kell kitermelni. Na, az meg lesz a mai zimankós napon, ami azt is jelenti, hogy akkor, mivel az egyéb konyhai eszközök is olcsóbbak, ezért akkor jöhet a malac, meg jöhet a pulyka is. És akkor innentől kezdve már ezek az asztalok is tudnak ilyet rendelni. Ezt még egy picit arrébb helyezem. Itt mindenki le van fedve, illetve veszek még egy asztalt, mert hogy most ez is olcsóbb ám, akkor jöhet rögtön 2 is. Ugyanis a 11. szintnek még csak a felét teljesítettük, viszont itt jó lenne minél gyorsabban növekedni, fejlődni. Igen, már le is ültek oda az asztalhoz. Egyébként ezzel összefüggésben, hogyha van kedvenc kocsmátok, vagy éttermetek, akkor nyugodtan megírhatjátok ide kommentbe. Nekem messze menőkig, ami mondjuk nyári hely, de messze menőleg a legszeretettebb hely az Avar Sörkert, az Avar utca szélén, ami közel található a Naphegyhez és a Gellért hegyhez. Egy nagyon hangulatos. Na, ezek itt nem jó helyen vannak. Igen, távol tettem. Akkor ezt át fogjuk rakni, mert most ráadásul nem is örülnek neki, sőt, még mínuszba is mentünk. Megint jelezte ez, hogy 4 nap, és csődbe megyünk, úgyhogy akkor ezt viszont itt megfordítanám, és itt pont piát nem tudnak csak kapni. Az nem annyira jó. Na akkor gondoljuk ezt újra. Itt van a közelben, hogyha ezeket itt, vagy mondjuk ezt itt ki tudom pöckölni, el tudom adni, akkor ezt közelebb tudom helyezni, mondjuk így itt. Most megint 915-öt kell kitermelni, és akkor még itt kéne valamit alkotni. Ezt egy pöttyet távolabb tenném, csak először álljatok föl már onnét, gyerekek. Jó, megoldottuk.
és akkor ezt ide közvetlenül a dalárdához leteszem. Most nagyon csak szordinósan jönnek be a pénzek, nem baj, összegyűjtöm a borravalókat. Ráadásul úgy tűnik, hogy az egy takarító már nem elég. Sőt, talán már abból is 2 van, de már az se elég. Itt kezelje a problémákat. Itt pedig majd lehet felfejleszteni a bárt. Ezt majd meg fogjuk tenni, amint lesz pénzünk. Most egyelőre ezt a 915-öt termeljétek nekem ki. Szépek a borravalók. Legalább annyi. Na, gyerünk, gyerünk. Hát megint nem fog sikerülni. Valamivel alatta maradtunk a dolgoknak. És ráadásul nincs is annyi reputáció, hogy ezt meg tudjuk tenni. Most csak viszont 855-öt kell kitermelni, és hát annak mennie kéne ezen a napon. Lassan már ezeknek a rövid asztaloknak nem is igazán lesz értelmük. Ide még nem ártana majd egy bárt elhelyezni. De ez majd csak a majd. Most már brutál lassan jönnek be a pénzek, de hát gondolom azért, mert hogy 30%-kal kevesebb az ételár, és 45%-kal kevesebb az italár. És most már a borravalók sem olyan jók. Ezeknek meg itt már problémájuk van. Nem is olyan könnyű játék ez, mint én ezt elsőre gondoltam. És általában, ahogyan megyünk ki az Early Access-ből, úgy szokták egyre nehezíteni a játékokat, legalábbis ez a tapasztalatom, bár igaz, hogy kap egy-két kényelmi funkciót is, az valóban úgy van, ez megint nem lesz meg. Hát, hogyha így folytatódik, hogy ennyire nem takarítanak, akkor kirúgok valakit. 427, igen, csak mínuszban vagyunk, 319-el. Ez nem jó, viszont most mindennek az ára a cseresznyevirágzás következtében 17%-kal megnövekszik, és még 15%-kal megnövekszik a kocsmának az elismertsége is, és egyébként ezt még itt lehetne növelni, most azért nem fogom megtenni, mert miután most megint az a legfontosabb, hogy anyagilag kizsonglőrködjük a dolgokat, közben már a 60. napot is sikerült túlélni, ez gyakorlatilag az 58. nap, de azért számít ki a program a 60. napnak, mert volt 2 nap, ami elveszett, amikor csődbe mentünk, aztán visszatöltöttük. De még egyszer nem szeretnék csődbe menni. 855-öt kell kigazdálkodni, és hát elvileg most már ennek jónak kéne lennie, de nagyon mélyről kell visszajönni, ami nem szerencsés. Ez itt mi? Ja, ez itt úgy, ez a csirke valahogyan meghazudtolta a gravitációt. Megint szebb borravalókat lehet begyűjteni, de hát nem egyszerű a történet. Az optimizmusom persze nem hagy el, hogy meglegyen a dolog. 62% a boldogság, az már nem túl boldog kategória, hiába énekel nekik. Ez a jó gyerek, egyétek a halat, de úgy tűnik, hogy megvagyunk. Ez öröm és boldogság, mert akkor innentől kezdve már akár tudunk terjeszkedni. Valószínűleg, hogy majd egy új embert azt föl kell még venni mindenképpen, és ez kell nekünk, a jó öreg adócsökkentés, ráadásul nem is kerül túl sok reputációs pontba, mert így 593-at kell összesen csak kitermelni, és lassan a 12. szint felé kacsingatunk. Fölveszek még egy
alkalmazottat, őt mindenképpen föl kell venni. Az egyébként számomra már most látszik, hogy nagyon szűkmarkúan méri a program ezeket a pontokat, ezeket a development pointokat, és ráadásul mindenhez ez kell, ahhoz is, ha az alkalmazottat akarom fejleszteni, meg ahhoz is, hogyha valamilyen új tárgyat akarok kioldani, és nem kevés ilyen development point kell hozzá. Tehát például mondjuk a bokzsákhoz rögtön 10, vagy mondjuk a gőzfürdőhöz rögtön 6, és így tovább. Itt viszont már egyébként lehet építeni pincét is. Azt akkor fogom megtenni, hogyha úgy látom, hogy majd nagyon jól állunk anyagilag. Most mondjuk megint egy kicsit szebbik arcát mutatja ez a dolog. Nem is tudom, hogy hova lehetne ezt építeni. Mondjuk ide, egy ilyen pince helyiséget, és akkor ide lehet olyat építeni majd, amibe viszont a borokat lehet tárolni. Tehát itt lehet majd hordót, lehet olyan, amiben majd az ételt tároljuk, illetve lehet olyan is, amiben fagyasztott ételt tudunk tárolni. Ezek egészen jól hangzanak. Most egészen jól teljesítettünk is. Jó, ez jobb nekem. Az is jó, hogyha a költségeket csökkentjük, de érdemes azt is megnézni, hogy hány napra szól. Hát one days, az one day, sorry for my English, bár mondjuk ilyeneket én is csinálok, úgyhogy ezen nem akadunk fönn, de ez azért jobb, mert ez 3 napra fog szólni, hogy 30%-kal megnövekszik az összes piának az ára. És 603-at kell kitermelni, na az ma röhögve sikerülni fog. Annyira, hogy akkor szerintem egyrésztről, hogy ide a pincébe lehet is majd ezt megvalósítani, ezt a hordót. Érdekes, hogy egyébként ez úgy pince, hogy közben meg szintben van. Ezt nem feltétlenül értem, de most akkor jöjjön ez a hordó. És ez csak 5 napig él, de akkor ide rakom közelebbre. Ezáltal, mivel ez friss italokat tud adni a fogadó lakóinak, 10%-kal megnövekszik a piáknak az ár, és 20%-kal a töltési sebesség. Na majd meglátjuk, hogy ez hogyan fog működni, de ez csak ideiglenes. És úgy tűnik, hogy a többi is csak ideiglenes, ami a pincében van, utána eltűnik, gondolom akkor elfogyasztják. Most viszont meg leszünk a pénzzel, és amint kitermeltük, akkor 603 meg 500 az 1103, ha megvan az 1103, akkor ezt is föl fogjuk fejleszteni, mert így még többért fogjuk tudni adni az egyes nedűket, illetve a töltési sebesség is csökkenni fog. Ilyen apró lépésekkel próbálom most helyreállítani a kocsmának, illetve a fogadónak az anyagi helyzetét. Most mondjuk nagyon szépen teljesítettünk. Ez nagyon jó lenne. Ha mindet rááldozom, viszont akkor sem tudom ezt megoldani. Ez meg még jobb lenne, de most akkor semmi. Hanem akkor most gazdálkodjunk ebből. 870-et kell kitermelni. Egyre több olyan lehetőség van, amivel lehet trükközni. Mindazonáltal rajta kell az embernek a szemét tartani a pénzen, sokkal inkább, mint a Tavern Masternél. Ez már látszik, hogy maga a játék az könnyebben kezelhető, mint a Tavern Master, de pénz szempontjából nagyobb kihívást is jelent. Mondjuk a gazdasági szimulációs játékokban általában mindig ez a legnagyobb kihívás, hogy ne menjünk csődbe. Tehát nem baj, hogyha van benne egy kis challenge, és szerintem akkor utána a másikat is föl fogom fejleszteni, de ezt már fölfejlesztettem,
2-es szintre, tehát akkor itt már dupla annyiba kerülne a fejlesztés. Itt mi a helyzet? Itt lenne 500, hogy fejlesszük. Azt akkor mindjárt meg is fogjuk tenni, ha meg lesz az 1370 pénz. 870 meg 500 az 1370, illetve egyébként kéne egy újabb bár is. Lehet, hogy azzal fogok akkor kezdeni, mert ezek itt nagyon látszik, hogy nincsenek megfelelően kiszolgálva, és gyere, egy újabb csapos. Igen, különösen az, hogy ő azért nagyon le van itt terhelve, és ez hallatszik is az elégedetlen hangokból, hogy nincsen minden rendben. 61% a boldogság, de mindjárt vége van a napnak. Mit válasszunk? Toljuk be ezt a királyi látogatást egy napra, vagy lehet, hogy inkább ez lenne most a jobb. A bárnak a dala, minden vendégünk türelmesebb lesz, és gyorsabban is tudnak reagálni az eseményekre. 890, és itt még tartozok egy felfejlesztéssel. Jó, így azért már ütemesebben tudunk haladni. Mindenki kicsit türelmesebb. Ez meglátszik a boldogságon is. És lassan itt a 12. szint. Egy farkasfej. Fejlesztett bár. A gyorsabb kiszolgálás érdekében. És a nagyobb borravalók érdekében. Ez még 3 napig lesz itt. Ez a bónusz. De most gyönyörűen teljesítünk a mai nap. Fesztiválnapok. Ott mindenek az ára megnövekedne, de a bérek is, úgyhogy ezt inkább most hagynám. Ez kétélű dolog, úgyhogy mivel elég sok alkalmazottunk van, ezért gyűjtsük inkább csak ezeket a reputációs pontokat, majd másra. Most ráadásul egy igen kényelmes anyagi helyzetből indítjuk a 63. napot, és azt nézem, hogy itt még ugye kaphatna ez bónuszokat, de azt gondolom, hogy csak az eventek által kaphatna bónuszt. 12. szinten van a dülöngélő dorbézolunk, 5-tel több alkalmazottat tudunk felvenni, és 11 ilyen elkölthető pontot kaptunk. Jó, akkor legyen első körben talán, mivel a hotel rész az annyira még nem indult be, ezért első körben akkor legyen ez a tűzhely. Ez nem kerül olyan sokba, és ráadásul, hogyha letesszük valahova, akkor ez növelni fogja az italoknak az árát is, méghozzá nem is kevéssel. Mondjuk én még nem nagyon láttam olyan kocsmát, ahol a kocsma egyik részén drágábban adták volna az italokat, mint máshol, de lehet, hogy ilyesmi létezik. Elég jó kombót tudunk létrehozni. Valahogy úgy akarnám, hogy ne legyen ezzel probléma, hogy túlságosan közel van, bár most még tűz az nem üthet ki a fogadóban, de a későbbiekben szerintem ez biztos, hogy bele fogják majd tenni, kiindulva abból, amit a Tavern Masternél láttunk. Fölveszek még egy mancit, mert ez nem állapot. Kezetek járjon, ne a szátok. Ismét egy ilyen fagyás közeli állapot. Igazából nagyon nagy
jelentősége nincsen, mert csak a fürdőszobával kapcsolatosan van változás, de akkor az újévi eseményt azt kioldhatjuk, és még szerintem én egy tűzhelyet mindenképpen lerakok valahova, hogy maximalizáljuk a hasznot. Itt lenne a legjobb, mert itt tudja a legtöbbet érinteni. Nem baj, akkor ezt átpakoljuk ide, és igazából nem tudom nagyon értelmezni, hogy ez a játékterem miért jó nekem, hogy itt van, de akkor ezt is helyezzük át, talán vagy még hátrébb, vagy mondjuk ide, és akkor ide viszont tudok egy újabb bárpultot varázsolni. Akkor ennek itt kassa. Valamit vissza is kaptunk belőle. Itt ezt átépítjük, jöhet ide a bárpult, illetve a bartender. Szépen meg is találja maga a helyét, és akkor most lehet a játéktermet megépíteni, bár igazából olyan nagy jelentőség ennek nincsen, mert szerintem nagyon csekély pénzt kaptunk belőle, úgyhogy inkább én ezt a kérdést el is engedném. Lehet, hogy inkább a vendégfogadó részt kéne erősítgetni, illetve még van 5 darab development pointunk, amit el lehetne költeni, csak ez van, ami elérhető. Ez a kabinet ez viszont jó lehet, mert nem kerül olyan sokba, és többet lesznek hajlandóak fizetni így a szobákért. Eddig is csinos pénzt fizettek érte, de akkor ezek után még inkább meg tudom őket fejni. Most bőven van mindenre. Azt nézem, ha megnövekszik mindennek az ára, és megnövekszik a szeleri is, akkor 1300-at kell kitermelni, de lehet, hogy ez megéri. Jó, kockáztassunk, mert ugye ez jó lenne, ez csak egy napra adja azt a bónuszt, ez meg 3 napra. 1024-et kell akkor kitermelni, de ebből már most megvan 846. És még ez az, ami majd jó lesz. Ezt még mindenképpen ki akarom oldani. Amúgy most hallottam, hogy Amerikában állítólag már az a divat, sőt az az elvárt, hogy 20%-os borravalót adnak az éttermi fogyasztáskor. Én szerintem a 10% az, amire én rá vagyok állva, a 20%-ot már erősen túlzónak érzem, de hogyha nem ad valaki 20%-ot, akkor megsértődnek. De hát szerintem ennél akkor már még mindig jobb az, hogy azt mondja az étterem, hogy jó, akkor van 10% szervizdíj, és akkor így tessék erről gondolkodni. Úgy tűnik egyelőre, hogy ez bevált, ez a fejlesztés, és még itt is föl fogom tudni ezt fejleszteni. De ennek ellenére elég lassan kapják meg, amit rendelnek. Ja, hogy a kajára vártál túl sokat, akkor viszont az azt jelenti, hogy ott egy szakácsra lesz szükség, ami azért eléggé sokba kerül, mert 300 pénz egy napra egy ilyen pocakost foglalkoztatni. Na jó, ez se pocakos, csak mondjuk egy muscle beef típus. Enyhe veszteséggel zártunk, de nem mentünk mínuszba. Hú, ez nagyon jó lenne, de nem fogom tudni kioldani. Jó. Menjünk tovább. 1300 pénzt kell kitermelni. Viszont még itt van ez a 2-szeres bónusz. Úgyhogy most nagyon sokat fognak fizetni. Itt már ez eltűnt a pincéből. Én egyébként azt hittem, hogy a pincében is tudnak majd
lenni ezek az emberek, de úgy tűnik, hogy akkor az még nem lehetséges, hanem a pince az csak tárolási célokat szolgál. Veszek nekik ide egy tükröt. Mondjuk ez itt nem a legszerencsésebb helyen van. Most vagyunk meg a napi penzummal. Ezek azért combosak. 5,8, 6,8. Mondjuk jó lenne majd valami olyan, amivel a türelmüket lehet fejleszteni. A konyhát azt lehet fejleszteni szintén különböző dolgokkal. Elkezdem igazából random fejleszgetni ezeket. Sokkal több pénzt lehet így ezáltal begyűjteni a vendégektől. És hát persze, hogyha a pénz több, akkor a borravaló is több. Jön majd az éhínség, ami már most bekövetkezik, 20%-kal kevesebb lesz az ételeknek az ára. Szerintem egy ilyet oldjunk ki, hogy türelmesebbek legyenek. Most pedig nézzük meg egy kicsit közelebbről is, hogyan néz ki jelenleg a mi dülöngélő dorbézolónk, egy kis életkép erről a kocsma vendégfogadóról. Ez egy jó nagy adag pite. Ezzel egész napra jól lehet lakni. Az elgravitált csirke pedig még mindig itt leledzik. El tudnám-e valahogyan takarítani? Mondjuk építek ide egy asztalt. Akkor is ott van. A kajára várnak nagyon sokan, akkor vegyünk föl még egy szakácsot, ezzel már 10 darab szakácsunk van. De egyébként ez az asztal itt már nem is tudnak piát rendelni. Nem baj, ezen lehet segíteni. Lehetne. Kibővítjük még egyel. És akkor úgy fogunk rajta segíteni. Majd áthelyezem, amint kiürült a csehó. Semmi nem kell most. Itt 1000-et kell kigazdálkodni. Egyel visszatoljuk. És fölveszünk így bartendert. És akkor így. Ezek is az ételre várnak. Az is a probléma, hogy kéne még olyan, amivel tudják az ételeket készíteni. Tehát például lehet, hogy kevés üst van, kevés pitesütő, és így tovább. Ha még az is kiderülne, hogy éppen mit akar készíteni, az jó lenne. Ide még le tudok rakni egy pitesütőt. Patrónusok jöhetnek. Csak arrébb kell tolni a malackát. Utolsó pillanatban kapta meg kb. Az ételt. Szépen jön a pénz, úgyhogy annyira nem esek ettől kétségbe. Igazából itt azt lenne jó látni, hogy ő mit rendelt, és mi az, amit neki csak ilyen késve hoznak ki. Ez egyértelműen azt jelenti, hogy bővíteni kell akkor a konyhát mindennel, ami lehetséges. Vihar, mindenek az ára megnövekedik 17%-kal, és akkor szerintem még ez is mehet, türelmesebbek lesznek a vendégek,
és a bárd is, hát ha 100%-ot levonunk a pénzéből, akkor gyakorlatilag ingyen fog énekelni. Akkor jöhetnek még emberek. 852, amit ki kell termelni. Úgy láttam, hogy egyébként pitét meg levest rendelnek a leggyakrabban, de lehet, hogy van itt statisztika, amit meg lehet nézni. Az biztos, hogyha csak a tegnapi napra megyünk vissza, akkor ez lehet látni, hogy mennyit kapunk az ételekből, viszont ő nem bontja külön, hogy az ételek és az italok azok mennyit tesznek, ez pedig fontos lenne. Valószínű, hogy az ételekből több bevételünk van, mint az italokból, lévén, hogy drágábbak, és nagyjából azonos gyakorisággal rendelik őket, de ezt nem lehet tudni, hogy mennyi. Majd a részletesebb statisztika az el fog kelni a későbbiekben. Úgy tűnik, hogy ez bevált, hogy már többen tudnak itt dolgozni. Kifejezetten boldogok, nagyon jó, 83%. És ez bizony a borravalókon is meglátszik. Öröm ekkora pénzeket begyűjteni. Picit áldozzunk erre, és akkor jöhet a versenyszponzoráció. Ez már a nagyon szép, amikor csak nem meg vagyunk a nap kezdetén, már a költségekkel. Ide még tudja, hogy elférne egy üst, pont még itt be tudtam passzintani, meg ide még egy malac. 93%-os elégedettség. És még rengeteg tapasztalati pont a 13. szintig. Most lenne jó, hogyha lehetne ezt nagyon pörgetni, mert viszont már anyagilag nagyon-nagyon fényesen állunk, közel 3000 pénzzel vagyunk meg, és akkor erre még egy lapot ráhúzunk, és most már tényleg úgy kezdünk egy napot, hogy minden működési költséget tudunk fizetni, ha egyetlen egy petákot nem kapunk, akkor is kezdjünk akkor erőteljes bővítésébe. A kocsmának itt akkor csak piákat lehet rendelni, de akkor van itt egy ilyen pia részleg. És még egy ilyen hordót is lerakok. Ez úgy tűnik, hogy az egész kocsmára érvényes akkor. Nincsen hatósugara. Ebből a szempontból akkor ez nagyon jó. Viszont úgy látom, hogy lehet, hogy őket az nem fogja érdekelni, hogy itt van-e étel, vagy nincsen, hanem mindenképpen majd azt fogják követelni. Na ez majd még ki fog derülni. De hát végül is még ide is föl lehet húzni egy konyhát, azon már nem múlik semmi. Különösen, hogy minden ilyen jó olcsó. Hulló levelek, mindenki lassabb lesz, de mindenek az ára meg is növekszik. Akkor csak kiszolgálok titeket kajával is. És a 12. szakács. Pörgessük, hogy még ma érjük el ezt a 2500-as reputációt. Még az hiányzik, hogy ki lehessen jelölni, hogy ki hol dolgozik. Most már jó messzire mentetek el. És viszont azt látom, hogy minthogyha a fogadókba, a fogadó részbe kevésbé szállnának meg. De majd azt is lehet bővíteni, persze. Amikor annak értelme lesz. Még süssünk ilyen jó nagy madarat is. Úgy látom, hogyha valahol nem találják a helyüket, mert nem tudnak
ott ételt készíteni, vagy nem férnek hozzá valamihez, akkor átmennek a másik helyre. Építek még egy-két szállodai szobát, hát ha jobban fognak jönni úgy az emberek. Megkapja mindenki az összkomfortot. Körülbelül 2-3 nap, és elérjük a 13. szintet. Ide kell nekünk egy üres counter. Ide már semmi nem fog elférni. Kéne még egy néne, aki beágyaz. Az amúgy is esedékes volt már. És akkor legalább ezt itt fölfejlesztjük. Ismét cseresznyevirágzás. És ismét némi szponzoráció. Itt várnak meglehetősen sokat az ételre. Valószínűleg ez mind a szakácsoktól, mind pedig az alkalmazottaktól is függ. Most 40 alkalmazottunk van, és ennyi is lehet összesen. Tehát többet már nem fogok tudni felvenni a 13. szint eléréséig, de most már ez a kapuban van. 1530 pénzt kell kitermelni a mai nap, és úgy tűnik, hogy a bartenderek is nagyon leterheltek, de hát most nem fogok tudni fölvenni már új alkalmazottat, úgyhogy most már ezzel kell kihúzni a 13. szintig, és sikeresen el is értük a 13. szintet. Az érdekes az, hogy most csak egy új alkalmazottat lehet fölvenni, ami nem túlságosan nagy bővülést tesz majd lehetővé, vagyis még okosabban kell majd menedzselni az alkalmazottakat. Ezzel én megköszönöm a szíves figyelmeteket, ez volt a mai szerdai szimulációk, és úgy gondolom, hogy az InTycoon-nal kapcsolatosan legalábbis jelenállás szerint mindent meg is mutattam ebben a 3 részben. Amennyiben jelentősebb fejlesztés lesz a játékkal kapcsolatosan, akkor erre mindenképpen vissza fogunk térni. Várok egy 2-3 nagyobb patchet, és akkor újra kinyitja kapuit a dülöngélő dorbézoló, de most a fogadóból egyenesen a vasútállomásra fogunk menni a következő heti szerdai szimulációkban. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, figyeljétek az oldalt, mert jönnek még új tartalmak a héten. Sziasztok!